Tessék, haver, itt a kaja! Hé, ha te idekint vagy, akkor ki van odabenn? Ja, hát egy borz. Na várj csak, kiszedlek onnan. Gyerünk, kifelé. Kis Krampusz, mostantól szobatársad van. Na, segíts, Liza, valahogy ki kell csalnunk a borzot. A mit tesznek a borzok.com oldal szerint a borzok elsődleges tápláléka a mennyit, a güzű és a pocok. Güzű. A güzű egy állat, nem teszik konzervbe. Akkor ez micsoda? Az kukoricabárt. Miért kell aláznod? Ez lesz az. Szűkös időkben a borzok megeszik a harkályokat is. Varó, hé, tudd, add kölcsön a harkályod. Rendben van, de 6-ra hozd vissza. Ma van a szülinapja. Oké. Elromlott a tévé? Nem, bent van egy borz. Borz a francokat, biztos Milhouse az. Milhouse, gyere ki! Tényleg egy borz? Vagy egy griffmadár? Bart, van dinamit a szobádban? Hát hogyne? Hozd le! Ne, apa, ne üljétek meg, inkább hívjunk egy szakembert. Kiváló ötlet, ezzel viszont Dokihoz kell mennem. De hogy nem szakította fel a pólódat? Mi vagyok én, Szabó?